Révész Robertnek hívnak, a Hotel Premio Group egyik tulajdonosa is vagyok, ami egy céges rendezvényszervezéssel foglalkozó cég, de ezen belül a kis csapatommal csinálunk egy turisztikai PR részleget, ahol különböző desztinációknak segítünk marketingben, promócióban itt Magyarországon, PR-ban, kreatív ötletekkel, eseményekkel, és hát igyekszünk bemutatni, vagy igyekszünk, hogyha az egésznek a megközelítése a részünkről, hogy valami újat mutathassunk az embereknek, utazóknak, utazni vágyóknak, ötleteket hozzunk. Immár 3 éve, de egyébként a turisztikai szakmában közel 20 éve vagyok benne, és korábban a turizmus.com-nak a tagjaként és tulajdonosaként, és 2023-tól pedig a Hotel Premio Kft. Szerintem nagyon klasszikus képek voltak a fejemben, ami talán a legtöbb magyarnak is. Tehát ez a kultúrpalota képe volt előtte az én fejemben, valamint volt egy ilyen családi érintettség olyan szinten, hogy édesanyám az 50-es években volt kint Varsóban, vagy járt Varsóban, és Gdanskban is. És ő nekem ilyen impressziókat adott át igazából, ott nekem nem volt elképzelésem, de volt egy ilyen érzés, ami így átjött arról, amikor mesélt erről az utazásról. Az egyébként ő egy ilyen együttesben volt benne, ahol ilyen népi zenét játsztak, és akkor voltak itt lengyelek Magyarországon, és cserébe meghívták őket, és ez valamikor az 50-es évek közepén volt, és olyanokat adott át, például Gdanskról, hogy ez a végtelen érzet a tengerparton, ugye akkor ő életében először járt tengernél, vagy Varsónak ezek a modern épületei, az akkori modern 50-es években, meg ők azért még láttak szerintem látták a háborúnak a nyomait is. Tehát így nem egy ilyen, egy ilyen felhőtlen, vagy egy olyan érzet volt, ami ilyen nagyon, egy kicsit ilyen szürkés volt az érzet. Meg ez volt a bennem hagyott lenyomat, meg amit nyilván láttam addig itt magyarországi, vagy akár bármilyen ilyen tévés, vagy ilyen vizuális anyagokban. De elsősorban ez a Varsó kultúrpalota, tudtam a mazuri tavakról, nyilván Gdansk az így megvolt, ilyen érzet, meg emlékekként így a szülői háttérről, de hát nagyjából Krakkó, ugye, ahová mindenki megy, diákcsoportok, egyetem alatt, úgyhogy ezek voltak szerintem a benyomások elsőre. Ehhez képest először 2010-ben jártam egyszer Varsóban, az egy sajtóutat követő összebarátkozás lengyel újságírókkal, és akkor ők visszahívtak. Voltunk Grúziában, és egy ilyen közép-kelet-európai sajtóút részeként vettem részt, és hát kikkel barátkozik össze az ember egy közép-kelet-európai sajtóúton? Lengyelekkel. Mert ugyanazokon a vicceken nevettünk, ugyanazokat a dolgokat értették ők is az alatt, amit mondtam, vagy viszont. Úgyhogy egy nagyon jó barátság lett, és ők visszahívtak, és egy hosszú hétvégét egy barátommal levezettünk Budapestről Varsóba 2010-ben, ahol akkor már egy kicsit így nagyra nyílt a szemünk, hogy úristen, milyen izgalmas dolgok voltak, de ugye akkor még autópályák nem voltak, tehát arra emlékszem, ahogy mentünk, kb. 10 óra volt az út, és még ilyen zebrák voltak ezen a 2 sávos úton, ami Varsó felé vezetett. Meg ott, amit láttunk, az nagyon, nagyon szimpatikus volt, ilyen gasztroforradalom kezdődött már akkor, ott az egyik srác az egy éttermet vitt, ami utána szerintem ilyen Michelin ajánlott is volt, meg az éjszakai életbe sikerült belepillantanunk, ami ilyen nagyon intenzív, meg impulzív volt. Egy szuper jó hétvégének az emléke volt bennem, és aztán ehhez képest volt a következő dolog, amikor viszont leesett az állam, az volt 2022 őszén, azt hiszem, amikor az E&O Hostellánc megbízásából szerveztünk mert akkor dolgoztunk nekik, és szerveztünk egy sajtóutat. De ez kifejezetten a Hostellánc, mert akkor nyitott volna Magyarországon is, vagy az előző évben, vagy abban az évben a budapesti és a varsói E&O Hostel úgy egy időben nyitott volna, de a varsói hamarabb megnyitott, a budapesti az még húzódott egy picit, és akkor oda szerveztünk egy sajtóutat, na és az volt az, amikor így durván rádöbbentünk arra, hogy mi történt itt az elmúlt 10 évben. Akkor Varsót úgy elég jól bejártuk. És egy ilyen döbbenet volt igazából. Maga egyébként az épület is nagyon izgalmas volt, mert ahol az E&O Hostelláncnak az épülete van, az egy régi rádiógyár.
és azt alakították át, és valami szuper jó munkát csináltak, meg úgy egyáltalán az egésznek az érzete, a hatása, akkor már a városnak a felhőkarcolói közül is szerintem már szinte mindegyik volt, ami most látható, és nagyon megdöbbentett a látvány. És aztán ezt utána nagyon rövid idővel később követte egy sajtóút, ami viszont Alsó-Sziléziába vezetett. És az pedig, hát ez meg a lengyel vidéknek ez a sziléziai vidéknek nem is tudom, hogy fogalmazzam meg, a misztikuma az így megérintett minket. Tehát tényleg ott olyan tapasztalásaink voltak, az is egy őszi időpont volt, egy ilyen késő őszi, és ez a köd, a színes levelek, a szuper jól felújított kastélyhotelek, amikben wellness és termálvíz van, és hogy nem úgy voltak, ami nekem akkor nagyon szimpatikus volt, hogy ezek a kastélyok, vagy kastélyhotelek, amiket mi megnéztünk, ezek nem úgy voltak felújítva, mint Magyarországon, hogy meghagyják a külső homlokzatát, és belül meg mondjuk újra van csinálva az egész, hanem úgy az egész volt felújítva valahogy olyan formában, hogy ez a padló még ugyanúgy nyikorgott, meg ugyanaz a burkolat volt rajta, mint mondjuk a 17. században adott esetben. Szóval egy nagyon autentikus érzetet, meg tapasztalást adott. Találkoztunk szellemekkel. Volt egy olyan pillanat, amikor hát maga az, hogy az ember bement a szobába, és akkor kinyílik a szekrényajtó így magától, miközben bent vagyok, vagy van egy tükör, vagy amikor az ember azt érzi, hogy valami még ott van abban a szobában. Egész éjjel felkapcsolt lámpával sikerült aludni egyébként. És a többiek, akik a csapatnak a részei voltak, ott voltak olyan tapasztalások, hogy hajnal 2-kor az egyik srác föl akart menni a felső szomszédnak szólni, hogy fejezze be az ágy húzgálást, mert ő így nem tud aludni, arrébb lett föl, hogy iszonyatos nagy robaj, mint hogy valaki húzgálná az ágyat, és azt nem hiszi el, hogy 2 órakor ezzel kell foglalkozni. Majd aztán nagy nehezen visszaaludt, és reggel ment megnézni, hogy ki van ott, és ez a padlás volt. Tehát ott fölötte nem volt szoba, csak egy padlás feljáró, és ő akkor esett le neki, hogy itt mi történt. És akkor lementünk, ott megkérdeztük a kastélynak a gondnokát, hogy vannak-e itt számos. Ó, persze, hát itt van minden. Ezzel ő így letudta. De volt egy ilyen pont, hogy a falon képek, és hiányzik egy kép. És így megkérdezem tőle, hogy itt van kép? Vagy hová lett a kép? Ó, megint üvegezik, minden hónapban leesik az a kép. És azt így rendszeresen üvegezik, így havonta, és akkor az üres a fal. Úgyhogy, de egy őrült, színes és izgalmas utazás volt az is, ami nekem így növesztette a szerelmet Lengyelország irányába. Ami alapszinten szerintem jelen van, továbbra is teljesen mindegy, hogy milyen a politikai szél éppen a két ország között, tehát ami engem megfogott, meg ami a legelejétől jelen van Lengyelország kapcsolatban, az embereknek a közeledés, vagy az embereknek a nyitottság. Amikor kiderül, hogy magyarok vagyunk, akkor onnantól kezdve mindig egy ilyen mosoly, és így minthogyha nem azt mondom, hogy 1000 éve ismernénk egymást, de teljesen más a hozzáállásuk. Ez nagyon megkönnyíti szerintem az ott tartózkodásnak a légkörét. Mert vannak olyan országok, ahol ezt ugye az ember így nem így éli át. Nekem ez az egyik. A másik meg az érzet, ami Lengyelországban jelen van, hogy az egész így halad úgy érzem, hogy jó irányba, vagy egy olyan irányba, ami így lelkesíti az embert. Amikor például Varsóban, amikor a Norblink, vagy a Brovárne, ezek a részek, ahol korábban egy gyár volt, egy manufaktúra volt. És nem úgy alakítják át, mint idehaza, hogy legyalulják, és akkor kiszámolják az utolsó négyzetcentiméterig, hogy mit lehet ott fejleszteni, hanem egy ilyen egészséges mixet adnak, amit így az emberek is, vagy akár az odalátogatók is át tudnak élni, élvezni tudnak, hogy azon a területen ott akkor megmarad az eredeti funkciója, vagy nem is az eredeti funkciója, de az eredeti funkciójának a bemutatása. Hogyha mondjuk az egy sörgyár volt, akkor ott sörkóstolókat lehet csinálni. Vagy adnak egy másik funkciót adott esetben az adott gyárépületnek. Azt szépen felújítják, hozzáillesztenek lakóingatlanokat, irodákat,
parkokat, nagyon odafigyelnek, hogy mindig legyen ebben valamilyen zöld is, vagy akár valamilyen szórakoztató elemet, és ez nem csak a helyiek számára, hanem aki oda látogat, az is teljesen könnyedén átélheti ezt. És nekem például ez egy ilyen nagyon, nagyon pozitív dolog a lengyeleknek a hozzáállásában, amit én ezen keresztül megtapasztaltam. Egyfelől a magyarokhoz való hozzáállás, másfelől viszont ahhoz, hogy az élethez hogy állnak hozzá, és hogy ilyen lehetőséget, vagy erre is figyelnek, ha ez így érthető, vagy nem. Nekem ez a két dolog, mert ezt az utóbbit azért mondtam, hogy ez bennem, amikor ennek így a mélyre gondoltam, akkor ez nyilván így az embereket is megmutatja, hogy ők hogyan gondolkodnak, és hogy mi számukra fontos. Lengyelország, hogy mennyire érdekes a magyar utazók és szakma, vagy egyáltalán potenciális céges utazók számára. Szerintem iszonyatosan nagy potenciál van benne, továbbra is. Még szerintem az információk elkezdtek, éppen megnyílt az információk tárháza, és folyamatosan jönnek elő az izgalmas pontok. De hogyha szakmailag nézzünk rá a lengyel turizmusra, akkor én azt látom, hogy egyfelől nagyon aktívvá vált a lengyel turizmus az elmúlt 3-5 évben, és maguk a szolgáltatók is, akik helyben vannak, valami olyan színvonalat kínálnak, ami szerintem itt a régióban rendkívül egyedi, főleg, hogyha az árérték arányát nézzük ezeknek a szolgáltatásoknak. Tehát, hogyha itt ilyen szállodai szobárakat hasonlítunk össze, ott is egy nagyon jó árat kínálnak, de az izgalmas dolog az egészben az, hogy ezen a jó áron, vagy ezért a jó árért egy minőségében, vagy adott esetben mennyiségében is többet kaphat az ember, mint mondjuk itt Magyarországon, vagy adott esetben, hogyha a régióban járunk máshol is. Ugye dolgozunk együtt Horvátországgal, Romániával, Szlovéniával, Szlovákiával, és azt gondolom, vagy amit látunk, az, hogy Lengyelország az egyik legjobb árértékarányú hely most jelen pillanatban. Az ember a pénzéből legtöbbet hozza ki, vagy a legtöbbet kaphatja. Ennek nyilván van egy ilyen szakmai része, de ehhez hozzáadódik az, amit korábban mondtam, ez az emberi része, ahol érződik az, hogy szeretik a magyarokat. Ezek szerintem mind abba az irányba viszik a mai utazót, vagy utazásszervezőket, hogy mondjuk Lengyelországot használják. És ugye gyönyörűen újítják föl és nem is tudom, hogy fog, értelmesen, vagy jól értelmezhetően újítják föl a látnivalókat, új dolgokat alakítanak ki. Úgy látszik, hogy ez egy ilyen átgondolt koncepció részeként, és történnek a dolgok, fejlődik az ország, fejlődik a turizmus. Magyarországhoz ugye közel van Lengyelország, nagyon, nagyon könnyen el lehet jutni, jó az összeköttetés, szerencsére új járatok indulnak be, amik szerintem egyébként a szakmai turizmust, vagy a céges utaztatókat, vagy a céges rendezvények, céges utazásoknak a szervezőit is meg fogják érinteni, ha már nem érintették még eddig meg, de szerintem ez ide el fog jutni. Plusz, hát ugye egyre több magyar fejében fordul át ez a korábbi elképzelés, hogy Lengyelország mi is. Egyébként egy őrült nagy terület, tehát hatalmas ország, rengeteg látnivalóval, régiókkal, különböző kultúráknak vagy különböző emlékeknek, tradícióknak a lenyomataival az adott területeken, és ehhez mindegyikhez valamilyen formában kötődik, vagy a legtöbbhöz kötődik Magyarország is, tehát azt gondolom, egy izgalmas desztináció, ahová remélem, hogy mindenki eljut, mert érdemes látni, hogy mik történnek. Nekem a legutóbbi élményem az a lengyel tengerparthoz kötődik. Gdansk, Gdynia és Sopot, a 3 várost néztük, jártunk be családdal, és ez már annak volt köszönhető, hogy én 2-szer jártam Gdanskban, meg egyszer sikerült Sopotba is eljutni, és annyira tetszett az egész, de ugye ezek szakmai utak, ott az ember megvan, hogy mit kell megnézni, hol mire mennyi ideje van, és én ebből többet akartam átélni, ami ott volt. Meg akartam azt, hogy én a saját tempómban fedezhessem fel a tengerpartnak ezen részét, plusz meg akartam mutatni a családomnak is. Van 2 lányom, akik 8 és 11 évesek, és a múlt év volt az első, amikor
amikor mi nem klasszikus tengerparti nyaralást terveztünk, hanem hegyek közé mentünk, akkor Szlovéniába. És óriási élmény volt az ilyen hideg folyókban fürdeni a 35 fokos melegben. Most arra gondoltunk, hogy akkor megint megpróbálunk egy ilyen hűsölős nyaralást, vagy hűsölve pihenni, és innen jött az ötlet, hogy akkor a lengyel tengerpartot válasszuk, és nagyon jól tettük. Körülbelül 8 napot töltöttünk el így együtt ott a 3 városban, mindenütt megszálltunk valahol, Danzban töltöttünk a 8 napból 4-et, 3-at Sopotban, és egy éjszakát meg Díniában, úgyhogy mindenre jutott egy kis figyelem, vagy sikerült egy picit így kalandoznunk, és egy őrült jó élménnyel jöttünk haza. Ami nagyon ritka a gyerekeimnél, hogy ők így azt mondják a nyaralás után, főleg amit én találok ki nyaralás, és nem ők kérik, hogy hová menjünk, hogy ez tetszett nekik, és ez is egy olyan lett a végén, hogy mondták, hogy fú, ez a nyaralás is nagyon jó volt. Úgyhogy én most, ha ajánlanom kell valakinek valamit, én általában a lengyel tengerpartot mondom, és egyébként már most szerintem többen is jöttek. Akkor is, amikor mentünk ki, már akkor volt olyan, aki mondta, hogy hová mentek, Danzba? Akkor ők és utánunk jöttek, és találkoztunk innen, vagy nem tudom, ezt mondtam, az Ivanával, aki a horvát képviseletnek a vezetője, és amikor megtudta, hogy Danzba megyünk, akkor ők azon a héten megvették a repülőjegyet, és kijöttek, és kint együtt a Sopotnál lévő mólónál együtt ittuk a cseresznyelikört délután, és mondták, hogy őrült jó időt töltöttek együtt, ők 3 napra jöttek utánunk. De azóta mások is mentek tudtommal az ismerőseim közül. Szóval én nekem most az első körben én ezt a tengerparti részt ajánlom, mert nagyon könnyű eljutni, tényleg szuper hamar oda lehet érni, és amit kínál a desztináció, hogyha mindent összevetünk, az valami rendkívül gazdag program. Itt ugye a Hell-félszigethez is elmentünk, sajnos nem sikerült teljesen a legszélső pontba kijutnunk, de így is kaptunk egy érzetet abból, amikor ez az ilyen északról érkező szélben sokan vitorláznak, vagy hogy hívják ezt amikor ilyen szörfdeszkával, ez a windsurfözés, igen. Tehát amikor windsurföznek, úgyhogy iszonyatosan színes és nagyon, nagyon szép pillanatokat éltünk ott át. Ezentúl nekem a másik izgalmas rész, Vuj az egyik, ami nagyon, tehát az a fejlődés, ahogy az a lendület, ami ott abban a városban van, és az a történelmi háttér, az érzet, az most is kirázott így a hideg egyébként, ahogy erről beszéltem. Olyan jó érzés kellett bennem, és Szilézia meg oda nekem az lesz a következő egyébként, ahol majd a családdal így Wroclaw, valószínűleg Wroclaw, és akkor ott az alsó sziléziai vidéknek a hegyei, esetleg egy ilyen kastély, meg ez a színes ősz, szerintem az ott valami nagyon különleges. Mondjuk ebbe a sorrendben ajánlanám, akkor nem egy dolgot mondok, hanem éppen ki, mire nyitott, vagy mikor, milyen időszakról beszélünk. Nekem a Lengyelországban nem is egy ilyen konkrét étel van, amit eszek, hanem amikor kint vagyunk, akkor mindig próbálok gyümölcsöket, mert mezőgazdasági termények, hogy annyira frissek, akárhová megyünk, vagy főleg amikor mondjuk van egy reggeli, hoteles reggeli, akkor a gyümölcsöket biztos, hogy nem hagyom ki, az ilyen helyi gyümölcsöket, szezonális gyümölcsöket. Mert annyira frissek, annyira málna, nem tudom én, alma, bármi, aminek éppen szezon, vagy a földi eper, amikor kint voltunk sokszor az utcán is, csak azért, míg megyek, a közben eszegetem. Tehát a gyümölcsökhöz mindig próbálok kapcsolódni, mert azt érzem, hogy annyira friss, annyira ízletes. Igen, és a gyümölcsökön túl, amiket én még nagyon kedvelek, a reggelinél, főleg amikor előkerülnek ezek a kencék. Ezek amit így egy pirítósra rá lehet tenni, hogy ez tónhalas, vagy valamilyen helyi, állati zsíros, vagy bármilyen más, vagy körözöttes, vagy amiket, ezekből rengeteg van mindig kikészítő, és ez nekem annyira tetszik, hogy ez annyira ilyen helyi különlegesség szerintem, amikor ebből egy ilyen kiállításnyi van, és akkor ott végigkóstolgatni az ízeket, hogy melyik. És persze, ami nagy kedvenc, az a pirogi. Tehát azt, hogyha tudjuk, akkor, hát ezt Gdanskban is meglátogattuk ott
a klasszik pirogibát, sorban álltunk érte fél órát, hogy megkóstolhassuk, és őrült jó. De ugyanez volt Krakkóban is, ott is ez mindig egy ilyen, hogyha családdal megyünk, vagy legalábbis önállóan, akkor az mindig van egy ilyen étkezés, ami így a pirogiról kell szólni, és akkor a különböző ízeket így kipróbálni benne. Hogyha találkozok valakivel, ugye ez a amikor előkerül, hogy magyarok vagyunk, akkor jön ez a klasszik, a Wenger Polák Dva Bratánki mondat. De ezen túl, hogy tudjak hozzájuk szólni, mert akkor ők is mindig előveszik, persze. Ez a mondat előkerül, de nagyon sokan, ugye lengyelek közül rengetegen jártak Magyarországon az elmúlt évtizedekben, meg nagyon sok olyannal találkoztam, aki rendszeresen visszajár ide Magyarországra, és akkor ők így elhalmoznak ilyen különböző magyar szavakkal. Úgyhogy én a Jáksemásszal szoktam operálni, megkérdezem, hogy vannak, meg Csest, ugye, hogy köszöntöm őket, ha jól mondom. És most így hirtelen ezek jutnak eszembe, de hogyha ott a környezetben vagyok, akkor lengyel környezetben, akkor még valószínűleg egyéb dolgok is felsejlenek.